Köszöntünk mindenkit Gulácsról, ahol a mai napon szállítottunk egy TR-110-es ágaprítót a helyiek nagy örömére. Szeretném megkérdezni az aprítás utáni véleményeket a kedves felhasználóktól. Ha ekkora darabokat elvágnak, akkor csak. Akkor rossz. És tudja ajánlani másoknak is esetleg? Tehát akkor bátran megvehet. Igen, neki nyugodt. Szeretnék köszönetet mondani a mai napon a belügyminisztériumnak és a kormányzatnak, hogy Gulács község egy ilyen nagyszerű ágaprítógéppel gazdagodhatott. Ez biztosítani fogja a kazánjaimba az apríték előállítását, és meggyorsítja a munkafolyamatokat. Köszönjük szépen! Jó megoldás, szinte egyből mehet tűzikészfa. Nem kell vele úgy más semmit csinálni. Ha majd le fog hullani, egy picikét, hogyha megszárad, akkor talán még tökéletes lesz, hogyha így van. Nem ilyen zölden egyből. Akinek minden darabját fel lehet használni. Nem megy belőle kárba sem. És könnyebb lesz a szállítása is. Hamarabb kiszárad, nem fog összeállni, nem fog összefüggni. Jó, meg örülünk. Köszönöm szépen!